Jó, hát akkor ez a videó arról szólt, hogy hogyan spórol rajtunk a Sony. Sziasztok, Józsi vagyok, az Ursus Fix csatornát nézitek, és ma itt van előttem 2 darab teljesen 0 kilométeres kontroller, az egyik az BDM 050, a másik meg a frissen megjelent BDM 060-as verzió. Azt sokan nem tudják, hogy a PlayStation 5 kontroller kívülről hiába néznek ki teljesen ugyanúgy, nem ugyanazt tartalmazzák belülről. Ugye itt is ezt láthatjuk. A két kontrollerről azt kell tudni, hogy két külön cégtől érkezett, két külön kereskedőtől, mind a kettő árukereső megtalálható, ezek egyszerre lettek megrendelve, és egyszerre érkeztek ide hozzám. A tulajdonos az hozzám rendelte már ide őket újonnan, én is bontottam ki őket a dobozukból, és annyi volt a kérése, hogy mind a kettőbe Gulikit 720-at építsek be, és ezután küldjem el neki a kész kontrollert. Kibontás után ugye egyből gépre kötöttem, megnéztem az alaplap verziót, és úgy döntöttem, hogy meg fogom nektek mutatni a BDM 060 és a 050 közötti különbséget. Szerintem ilyen szintű változás nem nagyon felelhető a PlayStation kontrollerekbe, és úgy gondoltam, hogy ezt nézzük meg. Ha megnézitek, nagyon érdekes, hogy ugye ez a BDM 060-nál láthattok egy ilyen fényes részt. Ez egy nagyon érdekes, furán csillogó valami, olyan, mintha ez a műanyag, ez a frontpaneles műanyag már egy picivel másabb anyagból lenne, és itt van egy pici csillogás, viszont nekünk sokkal érdekesebb majd az, amit belül fogunk látni, ezért most megbontom őket. Levéve már itt is láthatjuk, hogy van egy pici különbség. Itt a mikrofon csatlakozónál a mikrofon rész nem is ugyanúgy néz ki. A kettőt egymás fölé rakom, ugye a felső a BDM 050, az alsó BDM 060. Rendben, most szétszedve egymás előtt láthatjuk a két kontrollert. Első körben a hátlappal fogunk foglalkozni. A hátlapon látható egy-egy különbség. A hátsó mikrofonnak ugyebár a kiállása az itt van, ide viszont csak egy távtartást helyeztek be. Ettől függetlenül anyaghasználatban ennek egy fényesebb anyagja van, ennek egy olyan, hát így nehéz megállapítani, de ránézésre nem ugyanaz a minőségnek néz ki. Nem tudom, aki esetleg műanyaghoz jobban ért, de az van írva, hogy ABS F20/2, ez pedig ABS F34/2. Nem tudom, hogy mi a különbség, viszont ránézésre a 030 az egy kicsivel gyengébb minőségnek tűnik, ilyen mattabb, nem tudom, megmondom őszintén, hogy nem tudom, de így ránézés, így érzetre, fogásérzetre, ez egy olyan olyan nem vékonyabb, de olyan másabb a kettő. Jó. És akkor itt már elénk is tárul a két kontroller. Egyből ugye szembe tűnhet, hogy itt az elemtartónak a ház része, ez egész máshogy néz ki, mint itt. Ugye a BDM 060-nál ugye azt kell tudni, hogy rossz magú leszek, én azt mondom, hogy kispórolták a plusz egy mikrofont, ugye az eddigi verziókban ugye BDM 10, 20, 30, 40, 50-ig ugye a kontrollerekben 2 darab mikrofon volt, ugye a zajszűrés miatt ugye ez egy nagyon jó extra feature benne, de a 60-ból ezt már kispórolták, és csak a hűlt helyét láthatjuk. Kivesszük belőle az akkumulátort. Ugye igyekszem mindent megfelelő oldalra lepakolni. A BDM 050-ben egyébként még kerül majd egy Rise set is. Extraként egy Extreme Rate Rise set. És akkor bontsuk tovább ezt a történetet. Nézzük meg, hogy mind változtatott még a Sony. Innentől már az alaplap felépítésén nagyon jól látszik, hogy a helye az megvan a második mikrofon csatlakozónak, vagy a második mikrofonnak a csatlakozója az megvan, de maga a mikrofont nem tartalmazza, illetve ha jól látom, akkor azért a chipekben is volt változás,
Itt még a MediaTek chipet használta, itt a 060-nál pedig a Realtek chipet. Jó, és akkor igazából, ami lelövöm a poént, más változás igazából nincsen, ami így szembetűnőbb. A gyártó akkumulátor azt mondja, hogy akkumulátor üzemidőben a 060 az jobb, de hát hogyha valamit elveszünk és kevesebb a fogyasztó, esetünkben egy mikrofon, akkor azért el tudom képzelni, hogy így azért lehet javítani akkumulátor üzemidőt, de mondom, lehet egy kicsit rossz majd vagyok, írjátok meg ti a kommentekbe. Én nem szeretem az olyan frissítéseket, mikor valamiből kevesebb van, kevesebb jut. Kiborítom ide mind a kettőt, és akkor konkrétan BDM 060X, kapott egy X jelölést, BDM 050M, de más különbséget a sajtóba se hozott le, a gyártó se nyilatkozott semmi más különbséget, igazából az üzemidőt mondták, hogy egy kicsivel jobb lesz, de ahogy mondom is, így könnyű, szóval úgy, hogyha valamivel kevesebb a fogyasztunk, sokkal kevesebb, vagy valamivel kevesebbet is fog fogyasztani, ez teljesen természetes. Igazából így ennyi, ugye ez is ide való, ugyanúgy néz ki, erről is le tudjuk szedni. Semmi különbség, semmi más különbséget nem látok, tényleg semmi. Jó, hát akkor ez a videó arról szólt, hogy hogyan spórol rajtunk a Sony, és hogyan szerez nekünk egy kis akkumulátorüzemidőt. Egyébként el tudom képzelni azt, hogy felhasználói visszajelzések azt mutatják, hogy kevesen használják a kontrollerbe a mikrofont, inkább fejhallgatót használnak az emberek. Ti nektek erről mi a véleményetek? Nektek hogy tetszik az ilyenfajta változtatás? Szívesen feláldozzátok a zajszűrést egy kicsivel több üzemidőért, vagy a zajszűrés, ahhoz igenis ragaszkodtok. A másik pedig, mi a véleményetek erről, hogy a Sony most már kiadta ugye a 6. generációját a DualSense kontrollerből. Érdemes megemlíteni, hogy az Xbox ehhez képest, ugye a Microsoft ehhez képest nagyon tartja az adott kontrollereket, és mikor újat ad ki, akkor hatalmasat változtat, a Sony viszont csak belülről változtat a kontrollereken. Tényleg érdekel a véleményeteket, írjátok le a komment szekcióban. Ha bármi kérdésetek van, azzal is kereshettek. Feliratkoztok, azt nagyon szépen megköszönöm, és a következő videóban találkozunk. Sziasztok!